Az milyen bogyó? Itt lennénk a... Milyen bogyóval? Hát, Az milyen bogyó? az zöld, ami már tényleg elég sugárzóknak látszik. Jó. Na jó, én most elhúzok ezzel a kocsival, lesz a home. És már láttam, hogy nem nyomultabb zenét. Hoppa, keresem. De nem is biztos, hogy nyomtunk a zenét. Nem biztos. tudom. Na, Nem emlékszem. bírd ki 6-ig. Tegnap volt. Go. Nem, hazudunk, na. Vagy De sötét. megnézzük, hogy lehet a zenét berakni, Az lehet. és ha nem, akkor szaromnak. De nem, Na, csönd. Csiska a zenéket. Anyás. Lesz szar így lenni. Nem úgy. Akkor lenne nálam egy baszott hely, ezt örülnék. Én is. Föl. De miért nyom? Állítok, beállít. Settings. Hol van itt settings? Várjál csak. Nem Ez ez. a grafika. Controllal. 6. N. Várjál, mi az az N? Elvileg hülyéskedtem. Nézzük meg. Mindegy, azért leteszem ezt, mert kíváncsi vagyok rá. Notebook. Föl. Kedves. Kedves. Jó van, tudod mit? Nem, kedves naplom. Naplom. Mi? Naplom. Idézőjelben. Britte. Föl. Írtam. Náci. Várj, én is írhatok valamit, Léci? Most nem, várjál, mert még mindig keresik ezt a szart. S betűvel megyünk. Várjál. P betű. Nem. Jó, azon nem. Várjál. Settings. Jó, nem. LKJ. Várjál. L. K. J. Te bazd meg, nem rémlik. Uncline. LKJ. Várjál. Megvan. Elnézést kérünk. Szépen. LKJ. Q és E. Várjál. E. És a Q Bazd van meg, erre. hadd olvassam már el. Várjál. Kurva életbe. Várjál. M, U, V. W. Ja, nem. Hadd olvassam már el. T. Swords. Az mi az? Fire mode, V. Cruise. T, nem? Nekem ezt tetszik, az a Swords. Swords. Ez így néz. Jó van, próbáld ki. És bazd Faszom. T-vel mit lehet? Nem emlék, hogy a fegyverre nézek, de hadd olvassam már el. Hol van? Szerintem addig vágunk.